Nem is emlékszem már pontosan, hogy hogyan lehetett. Mikor körbenéztem, megláttam rázód a feneket. Az éreztem, hogy tudod mi a péntek este, mikor mindenki egy icipici szét van esve bennem. Már mindennél több a soknál. Tudom azt, hogy jó lenne, ha hozzám szólnál. Menj el, bennem van a Malibu bája, s a zsebembe 15 gram marihuana. Rosszkor jöttél oda hozzá, ilyen többet ne csinálj, kicsi lány. A szemedben ott a mennyország, az enyémben az apró pirulák. Jó lenne, ha újra kopognál, és végre megértenéd, hogy hiába nézlek furcsán, nekem mindig kellenél. Rólad szól a tudalom, hogyha úgy akarnád. Nem tudtam azt, hogy este lesz a kurva karmám. Hogyha rajtad van a hang, akkor leszek én a fény. Megteszek bármit, csak legyél az enyém. Menj el, indulj, nem akarok rosszat. Úgy tűnik az éjszaka most megint kifoszta 40. Szigetel izgul a szívem, felirat nélkül nem indul a filmem. Látom, hogy benned van az én világom, neked pengetném csak a gitárom, együtt fújjon el a szél. Én azt érzem, hogy te vagy a fény a sötétben, és minden világít, csak én nem. Na de mondd, mit tennél?